raktam a meleget, ha van így van, de most a bukómat ide raktam a tömbhöz. Ráraktam az ostor végére, és akkor így ballagunk szépen hazafelé. Ez a horti sétány nagyon szép hársfákkal telítve végig. Nagyon szép, itt szoktunk kijönni a tóbiról, és megyünk ki vagy nyári, vagy a téli. Ennyi, de apám, mindjárt lehűt a puci, jó? Lehűtelek egy kicsit, itt a bukóm. Rendben vagyok. Na végre, ilyen színe van a nadrágomnak. Az azt jelenti, mint a bőrnadrág, olyan volt napokig. Fél liter, ebből a gumicsizmából fél liter vizet öntöttem ki, amikor hazamentem. Szószoros mind a kettőből, külön-külön. Fél liter víz, lucsogott végig a lábom benne. Így csepszen keresztül is belefolyt. Tegnap vettem esőnadrágot, ecigin beleesett a fél méteres ömpölygő vízbe az istáló előtt. Attilával ott, négy kézláb, szégyen. Megtaláltuk, de csak gereblével, amúgy nem. Gereblével tudtuk valahogy ki, hát megúszta. Édes apucikám, ballagjál. Szép arcú barátom, mindjárt apuci lemos téged, jó? Kapsz egy jó fürdikét, aztán finom helyed már készen van, Pali bácsi megcsinálta. Finom széna, friss szalma. Úgyhogy neked már csak, mi lesz? Hamika. Fürdés után, kis legelés, hamika után. Aztán pihensz. Na jó, én szerintem le is rakom itt a dolgokat. Szuszog még a kis apucika. Hát jöttünk, azért mondom, egy galocsaszt mentem, és utána egy másfél kör ide-ide. Rajta rajtát. Muszáj volt. Impike remélem hazaért egyedül, szépen. Ilyen jó, hogy megfogja az a bukom. Mata az ostornak a vége. Még le nem esik. Mondjuk, amikára ugrok, mint a szöcske, nem probléma. Na jó van, drága, ballagjunk.